Az alábbi videóval szeretnénk bemutatni az UO írásfejlesztő tollat és annak használatát. Az UO írásfejlesztő tollat a speciális formája különbözteti meg a normál tollaktól. Ez a forma most a videón nagyon jól látható. 3 méretben kapható, ez a 3 méretet most ide felrakom a papírra. Itt lehet látni a 3 méretet. Látszik az, hogy a legnagyobbat a legkisebbtől a középsőn át a középső gumi támasz különbözteti meg. A méretekről egyébként a weboldalon bővebb információt lehet találni, és mindenki kiválaszthatja magának a legmegfelelőbbet. Mint azt mondtam, a toll speciális formája az adja írásfejlesztő képességét. Nagyon sokan láthattunk írás közben ismerőseinket, barátainkat, akik furcsán fogják a tollat. Tehát a normál fogás az valahogy így néz ki, míg egy furán fogó embernek a különböző tollfogásain keresztül gyorsan fárad a keze. Ezt a fogást akadályozza meg tulajdonképpen ez a forma, illetve ez a feltámasztás. A feltámasztás a tenyérnek a hüvelykújpárna és a mutatóujjpárna közötti részére esik, ez mindenkinek ahogy kényelmes. A gumiperemet egyszer ide feltámasztjuk, és a tollat így fogjuk meg. Ezáltal az ujjaknak az átfogása sokkal nehezebb, akadályozott, tehát a helyes fogásba kényszeríti a kezet. A feltámasztás nem csak erre jó, hanem arra is, hogy a tollat a papírra a kezünk súlyán keresztül pozícionáljuk. Ezt úgy lehet a legjobban bemutatni, hogy a tollat, ha lehelyezem a papírra, és elengedem az ujjaimmal az eszközt, akkor látszik az, hogy a toll így és a papíron van, hogy én csak a kezem súlyát hagyom rajta. Innentől fogva lazán is meg lehet fogni a tollat, lazán lehet tartani, nem kell szorítani, nem fognak elfáradni az ujjak, és ezen keresztül lehet írni a papírra. Másik fontos lényege a tollnak, hogy a feltámasztás révén tulajdonképpen megakadályozzuk a normál tollaknak ezen a bőrlebenyen való csúszkálását. Ebből a csúszkálásból kiindulva pedig az, hogy a renyheírást, a kéz ugye lenn van a papíron, az ujjaink írnak, és ezt minden egyes szó végén, vagy ahogy kinek hogy kényelmes, arrébb visszük a papíron. Na most ez az írásfejlesztő toll, ez ezt a mozgást megakadályozza, ezáltal a kéz mozog a papíron, jobban mozgásra kényszeríti a kéz izmait, és ezzel sokkal pozicionáltabb az írás. Ha visszaemlékszünk, akkor úgy tanuljuk az iskolában is, hogy csuklóból írjuk a betűket, mert sokkal pozicionáltabbak, sokkal pontosabbak. Fontos része még a tollnak, hogy balkezesek is nagyon-nagyon jól használhatják, ugyanis a jobbkezeseket és a balkezeseket az különbözteti meg egymást, hogy a jobbkezesek húzzák az eszközt, a balkezesek viszont tolják az eszközt. Na most a tolás az pont abba az irányba történik, amelyre a legtöbb íróeszköz elvékonyodik, ezáltal nekik jóval erősebben kell fogni a tollat, és kicsúszi a kezükből, viszont ez a toll a feltámasztás révén elősegíti ezt a tolást. A másik fontos lényege, amit előbb mondtam, hogy a kéz jobban mozgásra van kényszerítve, ezáltal az írásukat is kevésbé takarják. Ráadásul a feltámasztásnak köszönhetően, hogy nem tudják átfogni a tollat, ezáltal a kicsavarodott testük is megváltozik, nem fognak annyira kicsavarodni, mint előtte, és jobban láttatják magukkal az írást. A toll utántölthető, mely utántöltés úgy lehet a legjobban eszközölni, hogy egy kis hegyes tárgyal benyúlunk a toll és a tollbetét között kialakított kis résnél, és egyszerűen kihúzzuk a tollbetétet, az ujjat pedig visszanyomjuk ennek a helyére. A toll egyébként azért ekkora, hogy normál tollként, tehát normál tollhoz hasonló legyen, illetve azért, hogy a súlypontja közelítse egy normál tollnak a súlypontjához. Hát akinek bármilyen kérdése van, nyugodtan megkereshet bennünket a weboldalon, szívesen válaszolunk minden kérdésre, reméljük, hogy be tudtuk mutatni ezzel a tollat, ezzel a kis rövid videóval, és várjuk az érdeklődésüket a weboldalon. Köszönöm!